Sziasztok! A mai videóban egy komódot fogok átalakítani. Ezen a komódon látszik, hogy korábban dekorálták, itt az elején sablonnal készült minta látható, és ezt az ezüstös színt is füstfóliától kapta, viszont ahhoz, hogy az alapozó festék jól megtapadjon rajta, a felületét fel kell políroznom, és azt ajánlom mindenkinek, aki esetleg akril komóddal dolgozik, vagy bútorlapból készült szekrénnyel, hogy polírozza a felületet nagyon finoman. Akinek viszont egy natúr fenyőbútora van, az szerencsés, mert az a csiszolást megspórolhatja. Ezt a mintát az elejéről egy spakli segítségével fogom lekapargatni, és a nehezen hozzáférhető részekhez pedig kézi csiszolópapírt használok, és ezzel könnyedén tudom eltüntetni a felső réteget. A komód felújításához természetesen jó lenne az egész szekrényt szétszedni, de mivel ez már annyira régi szekrény, hogy a csavarok teljesen bele vannak gyógyulva a fába, így én most kénytelen leszek úgy dolgozni, hogy az ajtókat rajta hagyom. Most, hogy mindenhol matt a felület, jöhet az alapozó festék, amit szivacshengerrel és ecsettel fogok felvinni a felületre. Az alapozó festék száradása után jöhet a fedőréteg, ami fehér akrilfesték lesz. Lehet látni, hogy ez egy sokkal sűrűbb festék, mint az alapozó volt, ezért a fedőképessége is sokkal jobb, úgyhogy véletlenül se akarjuk megspórolni, hogy esetleg alapozó festéket használunk fedőfestékként, mert nem lesz jó az eredmény. A komód most már tökéletesen elő van készítve ahhoz, hogy tovább tudjam dekorálni, amihez én most egy transferpapírt fogok használni, sőt nem is egyet, hanem többet is, mert szeretném variálni a mintákat, és az a szerencsém, hogy ezek a papírok nagyon sokféle mintával kaphatók. Ezt majd egy transfergél segítségével tudom felvinni a felületre, viszont mielőtt ehhez hozzáfognék, ki kell vágnom az általam választott mintákat. Készen vagyok a minták kivágásával, úgyhogy jöhet a transfergél, amit egyszerűen arra a felületre kell felkennem, ahova a mintákat fel szeretném helyezni. Nem kell belőle nagyon sok, de arra ügyeljünk, hogy mindenhova kerüljön, ahol minta lesz. Ahhoz, hogy a felragasztott mintákat megláthassuk, vízre lesz szükség, és az ujjunkra, és le kell egyszerűen dörzsölni ezt a papírréteget a felületről. Ahhoz, hogy a komód rusztikusabb hatású legyen, kétfázisú repesztőlakkot fogok használni, aminek most felkenem az első fázisát. Addig kell várnunk, amíg ez a fehér színű lak átlátszóra nem szárad, de mivel ezt a fehér alapon nem igazán tudjuk jól ellenőrizni, ezért az ujjunkkal kísérletezzünk, nézzük meg, hogy érintésre száraz-e már. Jónak tűnik már a felület, úgyhogy jöhet a második fázis, amit ecsettel fogok felvinni, de az ujjaimmal fogom egyenletesen eloszlatni rajta. Megszáradt a második fázis is, úgyhogy egy rongy és antikolópaszta segítségével kiemlem a repedéseket. Most már csak egy lakréteg hiányzik a komódomról, amihez használhatok 10-es bázisú matt vagy fényes lakkot. Én nagyon elfáradtam, mert azért ez egy egynapos munka, viszont az eredmény miatt mindenképpen megéri, úgyhogy próbáljátok ki ti is. Ha szeretnétek megtudni, hogy milyen trendi dolgokat lehet készíteni hobbi technikákkal, akkor iratkozzatok föl a videócsatornánkra.